Kisleles Sára vagyok, 4. osztályos, és az állatok nagyon érdekelnek. Miklós Ádám vagyok, az etológia tanszék vezetője, biológusként végeztem, de etológusként dolgozom most, és az állatok viselkedése érdekel. Melyik az az állat, amelyik sohasem alszik? Azt gondoljuk ma, hogy az állatok többsége az nem igazán alszik, például mondjuk egy katicabogár, vagy akár egy földigészta, ők igazából mindig valamennyire módon aktívak, de az alvásnak az a lényeges tulajdonsága van, hogy amikor alszik az ember, vagy éppen mondjuk egy majom, vagy egy csimpánz, akkor az ő testük az ténylegesen passzív és nem igazán mozog. De például van egy érdekesség is, a delfinek, hogy azok a tengerben élnek, és egészen, hogy nehéz a tengerben aludni, meg veszélyes is, ezért ők azt csinálják, hogy van 2 agyféltekejük, és hol az egyiken alszanak, hol a másikon alszanak, így felváltva, tehát a delfin az mindig alszik, meg sosem alszik. Van olyan állat, amelyiknek 1 lába van. Te is el tudod képzelni, hogy most 1 lábon mit lehet csinálni, ugye? Hát ez leginkább az ember felbillen. Van olyan állat, aminek néha az ember az egyik lábát látja leginkább, ugye, ha megnézed a flamingók, hát azok sokszor ugye 1 lábon állnak, de azért nekik is 2 van. A végtagok, amik ilyen az állatok mozognak, azok mindig párosak, mert csak azért is, mert úgy tudják a testet jól kiegyensúlyozni. Átvilág az általában jellemző, hogy legalább 2 láb van, de van akinek ugye 4 van akinek 6, 8, sőt, van akinek ugye akár 1000 lába is van, persze ezt nem kell komolyan venni, de úgy hívják őket, hogy 1000 lábból. Az állatok hány napig bírják ki élelem nélkül? Az állatoknál ez nagyon változó. Ugye az, hogy nekik mennyi energiára van szükségük, az sok mindentől függ. Vannak állatok, akik bizony csak nagyon rövid időt bírnak ki. Például általában azt tudok mondani, hogy az a tapasztalat, hogy kisebb állatok, például az egerek, vagy mondjuk egy kis cinege, nekik sokkal többet kell viszonylag táplálkozni, gyakrabban, hogy ne halljanak éhen. Ehhez képest mondjuk egy nagyobb állat, mondjuk egy farkas, vagy adott esetben egy elefánt is nagyon sok időt kibír. Melyik az az állat, amelyik a most élő állatok közül a legnagyobb? A legnagyobb állatok azok a cettek, a tengerben élnek, és sokféle fajuk van, hogy pontosan melyik a legnagyobb, azt most így hirtelen nem tudom neked megmondani, de ott van, mert ugye nagy teste van valamelyik állatnak, akkor ugye a vízben ezzel könnyen mozogni, és még azt is gondolják, hogy ezek a nagyon nagy szárazföldi állatoknak ugye részben az is volt a probléma, hogy egy kicsit ők túl nagyra nőttek, és ezért hát könnyebben kihaltak, hogyha valami probléma történt a Földön. Túl nagynak lenni egyfelől jó, mert ugye akkor nem tudja az ember semmi sem megenni, de másfelől nagyon macerás, mert sokat kell enni ahhoz, hogy ezt a hatalmas testet öntartsuk és mozgassuk, de a cettek ezt meg tudják tenni, mert planktonból rengeteg van a tengerben, és ebből nagy mennyiséget tudnak viszonylag gyorsan elfogyasztani. Melyik az élő legkisebb állat? Ugye ezek olyan kicsik, hogy nem is látjuk őket saját szemünkkel. Persze ez attól is függ, hogy mit nevezünk állatnak. Például van egy olyan állat, aminek benne is a nevében az, hogy állat, úgy hívjuk őket, hogy papucsállatka, nagyon picike, csak mikroszkópban lehet látni őket. Hogy ők mennyire igazi állatok, az persze a kutatók ezen vitatkoznak, de szerintem a válasz kedvéért mondhatjuk, hogy a papucsállatka és a hozzá hasonló pici egysejtőek azok mondhatók a legkisebb állatoknak, és az, hogy őket meg tud figyelni, ahhoz azért egy nagyon jó mikroszkópnak kell rendelkezésre állnia, és akkor lehet látni, hogy ők általában egyébként vízben és ilyen mocsarat helyeken élnek. Az ő világok azt tulajdonképpen nagyon eltér a mi, úgymond a nagy állatok világok.